Mai témánk a szekrényszerelés lesz. Na, akkor most, hogy a nők már tovább lapoztak, kedves férfiak, bemutatom azt a konyhát, ami a barátnőtöknek vagy a mennyasszonyotoknak a legmegfelelőbb lesz. Imádni fogja a fali sínes rendszert, ide teheti a receptes könyvet, vagy a telefont, a fűszernövényeket, akár megvilágítással is, különböző kiegészítőket, neked pedig nagyon fontos, a bornak a helye is itt van. Belső fiókos rendszer, mindent elnyel, és egy letisztult képet kapsz. Egy óriási sziget minden nő álma. Ráadásul ezen a szigeten egy beépített elszívós főzőlap található. A nappali felül ezeket a csodálatos üveges szekrényeket látjátok, beépített világítással. Az a legjobb ebben a szigetben, hogy ennél a bárpultnál kényelmesen le lehet ülni, és ha még nem is segítesz a főzésben, a társaságoddal emelheted az estfényét. Ha ilyen vagy ehhez hasonló egyedi tervezésű konyhát szeretnétek, akkor gyertek a Wohler Konyha stúdióba, vagy nézzetek rá a wollerkonyha.hu oldalra.